2025. május 31. A hétvége sztárjaként újra Szergelyek lepték el az Ózd-Miskolc vasútvonalat különböző retro szerelvényekkel. Első helyszínünk Ózd vasútállomás, ahol már várt minket a 057-es klasszik Szergely a vegyes kocsikból összerakott szerelvény élén. Majd 15 perc várakozás után befutott az M62-127-es pályaszámú becenevény Bajszus Szergely is légkoncsíkos gyorsvonati kocsik élén. Következő helyszínünk Sajó-németi vasútállomás. Kamerabeállás után már meg is jött először a 057-es Szergely az olajzöld BHV kocsikból összerakott szerelvény élén, majd a 127-es Szergely is befutott. Pedig az Ózdi acélművek előtti vasúti átjáróban zártuk. Ekkora már nagy volt a csúszás a Miskolc-Tiszai felől érkező szerelvény tetepes késése és az egyvágányú pályának köszönhetően. A várakozás alatt viszont sikerült lencse végre kapni az óamsalak szállítóvonatát. Végül megérkezett először a 057-es, utána pedig a 127-es Szergely is.